A mai videóban bocsánat, MM2-zni fogunk, ezért, ja. Itt van velünk Sziasztok. Rami. Igen, az. Na újra, itt van velünk Rami. Sziasztok! Emókkal. Aki nem tudnak, mert nincsenek itt. Ezért. Oké. Előbb volt itt van ketten vannak csak, hallod Rami? Mi a baj tényleg, Rami? Semmi. Barátaid? Igen. Befrendelted? Igen. Megkérdeztem. Ez a Dianka. Ja, Dianka. Nem, Blinka. Mi az? Ne rugdos! Na már. És én is rugdoslak téged. Megérdemled. Legyen a workplace. Ne, legyen ez a workplace. Ne! Oké, mindegy. Mi a... Milyen mi a? Ki mondta mi a? De mindegy. Itt van Kata. Itt van Yami. Itt van Mimi. Itt van... Nem tudom ki volt ő. Itt van Dianka. Itt van ez a... Hogy hívják? Nem lehet látni a nevet, ez Bacon. Itt van Phil Bacon. Nem, ez István. Itt van... Ja, ez a Bacon. Ez Dianka. Biztos. Mi? Dianka. Rami. Girl Bacon. Kacsa. Bacon. Fegyós. Nem tudom ki ő. Ezt a Mimi. Mimi? Nem. Jaj, ne. Aj, Kata Murdert. Meg tudtam. Tudod, hogy Kata Murdert? Ripte. Ajaj. Kata megölt a serift. Ó, nem, nem, kösz, nem. Itt van Kata! Meneküljetek az életeket! Jó, nem, visszamondtam. Ezt a kört megállítom, mert ez sokáig, szerintem sokáig lesz. Oké, és akkor nézzük. Yes! Ja, akkor nem baj. Akkor nem én fogok írni vissza, nem mi? Az szép! Cool! Az szép volt. Vissza. Confirmation. Én is! Jöhetek én is! Gyere. Yay! Ja, már mindegy, elmehetek. Innocenta? Innocent. Az jó. Onnan mentem el, ahova szerettem volna menni. Nem jó. Azt szép, felmegyek, leugrok minden. Oké. Definitely. Ki a Mumu? Nem tudom. Előbb ölt valaki. Az szép! Best friend! Nem friend, best friend. Na, akkor nem vagyunk best friendek. Na, szépen szeretnék egy fotót csinálni. Ügyes vagyok. Na. Nice. Jaj, ne!
Jó, megügyünk. Nem ezt kell nézzünk, nem. Ez állt csak nekünk. Csak lőn már le. Ez hosszú visszamegy. Na végre. Miért csináltad, hogy... Az az első, hogy lelőtted? Igen, nem lehet megölni, mert gáztja van. De a gyerek azért se használja. Szegény gyereknek hívtad. Mi? Between me and my friend I gonna go pay when I join. You can invite you. Ne! Én nem jövök, Besti vagyok, biztos, hogy nem. Nem, én MM2-zni fogok. Én nem. Én Katával maradok itt. Én maradok Katával. Mi vagy? Jaj, nem tudom, eljöttem. Nem. Felszedem, oké? Timmerek látunk, oké? gyere. Addig megölöm a többit. Oké. Köszönöm. Oké. Hallottam, hogy mondtál valamit. Igen, nézőknek mondtam valamit. Ez átlát? Mi a... Oké. A mi nevének mondtam. A nézőknek valamit. Befele lesz ez a Minnie Mouse. Jaj, megértem, hallod? Miért elmegyek a mosdóba, oké? Vagy nem megyek el a mosdóba, oké? Készítek valamit, oké? Valamit veszek a nézőkkel, oké? Igen, tudom, hogy meg akarsz engem ölni. Nem fogja megölni. Még tervet sem csináltok, hogy fog megölni utolsó embert, mert lehet, hogy Katál fogod meghagyni. Azt lesz, hogy ez túl hal! Na. Azt lesz, hogy meg fogom ölni Ramit. Na, meg vagyok. Szerintem hallották. Nem tudom, ha hallották. Ha nem, akkor nem. Na, megtudják a végén. Ja, bocsi. Csak nincs olyan izém. Ne visszajöttem. Csak ketten maradtatok? Nem. Nem, többen is vannak. Itt felmegyek. Basszus! Szerencsét gyereket se. Félek! Igen, mert meg akarsz ölni. Igen, meg szeretnék, soha nem öltelek meg. Tudod? Meg szeretnélek ölni. Katona ment. Jó, Kata nem halt meg. Basszus! Félek, nem szeretnélek megölni! Félek. Fene! Ketten nem mondtam, de... Fene! Majd lesz part 2. Na, sziasztok, addig csajosok!